Nagy szeretettel üdvözöllek titeket innen a gyémesi Skanzen panzióból. Hogy miért mozdultunk ki újra a stúdióból, azt Anna és István fogja elmesélni nektek. Tartsatok velünk a következő másfél órában. Kambodzsába ültem a pálmafák alatt, amikor terveztem a kacsáknak a házikóját. Ezt nem nézzük meg közösen? Nézzük meg. Be tudunk menni. Érkezünk mindjárt. És ennek a hátában van a vízimalom, ugye? Vagy ennek a... Aha. Ez működik, ez 1873-as görbepatakáról lett idehozva. És egyébként ezt olyan funkcióra is akarjátok használni, hogy tényleg csinálni is benne, vagy inkább csak ilyen bemutató jellegű? Volt olyan állapotában, most ilyen turista látványosság, van egy olyan program, hogy a kenyér útja. Kezdjük onnan, hogy van a búzaszem, amit elültetnek, lesz belőle a kalász, amikor learatják, lesz a búza, amikor beküldjük a malomba, ezen a garaton keresztül, akkor több részletben újraőrölve elkészül a liszt, akkor megyünk a liszttel, kemencéhez, begyúrjuk a tésztát, mindenki kap egy kis cipót. Egyik hobbim a kenyérsütés, amúgy én is játszadozom így a kovásszal elég sokat, úgyhogy ez így tetszik. És akkor amíg sül a kenyér, addig körbejárnak a gyerekek az egész udvaron. Anna, te voltál itt, mielőtt megismerkedtetek? Egyetlen egyszer egy pont művésztelep volt, ugye itt szokott lenni ilyen alkotó tábor, és akkor egy ismerősöm kihozott egy itt dolgozó ismerőséhez, de akkor nem találkoztunk. Vagy lehet, hogy találkoztunk, jelentéktelen kislány volt. Hát meg is nincs valószínűleg egy jelentéktelen. Az édesanyával találkoztam itt először, nem is tudtam, hogy van gyerekük. Volt egy sajtmustra, és ott feltűnt, hogy milyen szép a logó. Általában nincsen ilyen kreatív logó a helyi termelőknek. Aha. Akkor mondta, hogy a lánya a momén tanul, és ők alkották a logót. De azzal el is felejtettem, hogy mondta, hogy van egy lánya. És tök véletlenül derült ki, hogy azoknak a lánya, akiket megismertem itt a évekkel korábban. Úgyhogy a sok falus és szép történet mellett minket az Instagram ismertetett meg, úgyhogy... Ez amúgy milyen érdekes, ezen gondolkodtatok, hogy azért, hogy mennyire ragaszkodtok a hagyományos vonalhoz, de azért mégis azért kicsit köszönhettek a digitális létnek. Nem vagyunk digitális nomádok, mármint hogy olyan értelemben, hogy élünk vele. De egyébként nekem azért van egy ilyen közlési kényszerem, tehát nem csinálnám, vagy nem csináltam volna ilyen aktívan szerintem azt a szénafesztivált se, hogyha nem lenne bennem egyfajta ilyen. Hát ugyanúgy ráfüggsz a lájkokra, ha tudatosan kerülöd is ezt a dolgot, de azért ott vagy, hogy csinálom az oldalait a Skanzennek, azért csak rá kell nézzek, hogy mekkora nézettsége van egy posztnak. És hogy éled meg amúgy egyébként ezt így, ha már megemlítetted ezt az ilyen közlési vágytémát, mert én is, mint fotós, sokszor így vívódom belül, hogy tényleg érdeklik-e az embereket az, hogy én mit csinálok, de hogy egy fotós az valahol meg kell elméletileg mutassa azt, hogy mit csinál, vagy meg kell mutassa, vagy te ezt így hogy érzed? Hát a visszajelzések alapján azt érzem, hogy amit én közlök, arra egyelőre még van igény. Vagy van egy olyan befogadó közeg, egy olyan érdeklődőkör, akik a visszajelzések alapján vagy értékesnek, vagy egyáltalán szórakoztatónak találják azt. Igyekszem némi humort is belecsempészni, mert ugye én személyes dolgokat csak sztoriba teszek ki, tehát nekem abban élem ki igazából a közlési vágyamat. Jó mérhető amúgy, hogy ha kiteszel 10 sztorit, látod, az elsőt megnézték 1800-an, ha a következőt és a harmadikat is 1000 fölött nézik, meg azt jelenti, hogy érdekli az embereket, amit nem suhint egyet. Meg kialakult pár olyan téma nálam, amire így nagyon kapóak, például a nagymamámnak a sztoriai, iszonyatosan jól, autentikusan mesél még mai napig. Abszolút nem gátlásos a kamera előtt, mindig tudja, hogy épp veszem-e vagy sem. Tehát az ő sztoriait nagyon szeretik, amit a tejbányából, tehát a tehenekkel
Úgyhogy Honnan jött ez a név egyébként, ez a tejbánya? hát bányász a vezetéknév, és akkor ha már tehenek tejet Akkor adnak, és tejterméket forgalmazunk, akkor tejbánya. De ez is először még gondolkoztunk ennek elő kicsi Jóska nagy sajtjai, tehát próbáltuk egy poén szinten, és ez is egy ilyen... Köszönjük. Köszönjük szépen. Sokalom. Benne lesz a tévében, ha még közelebb jön. Nem baj. És akkor hogy zajlott ennek az építése? Hát apámnak a kivitelező csapata csinálta. És akkor ugye a te tervezésed meg rajzaid alapján akkor... Én megterveztem, bemodelleztem, odaadtam az apámnak volt egy ilyen mérnök gyereke, aki a bürokrácia fele gyártotta a rajzokat, és akkor ő így készítette el a kiviteli terveket is. És akkor hogy vannak most a mindennapok, hogy milyen sűrűn jártok ide? Isti szinte mindennaposan, én pedig elég ritkán. Tehát amióta Gergő van, talán most vagyok itt harmadszor, és Gergő most már 3 hónapos, akkor vegyük úgy, hogy havi egyszer. A Gergőnek még azért sok az inger, sokszor azt érzem. Jó levegő van, és tényleg egy gyönyörű szép helyen van, de amikor ilyen nagy rendezvény van, akkor nem tudom. Tehát például a mai napot is, ha nézzük, hiába aludt el, 10 percenként ébredt meg bent a csűrbe, mert valaki vagy jött, zenélt valami. Eleinte csak fotóztam, raktam fel a netre a képeket, kitaláltam egy brandet, azt elkezdtem építeni, úgy tűnt, hogy működik. És néztem, hogy ebben a helyben több minden van, mint ami eddig ki van használva. És akkor csináltam feladatot magamnak, hogy csináltunk egy kicsi bárt, akkor annak a sztokját, megrendeléseit, bevásárlásait intézni, akkor eladógépet, akkor ezzel elkezdtem egy kis előkönyvelői feladatot kitalálni magamnak. Akkor nem volt jó kávégép, most van jó kávégép, akkor kitanultam, amit tudtam ilyen barista szempontból, akkor elkezdett érdekelni a gasztronómia, hogy tálalunk, hogy ízesítünk, hogy díszítünk, akkor próbálom a konyhásokat segíteni az ötleteimmel. A napi bevásárlás az eddig az enyém volt, most próbálom kiszervezni, akkor e-mail, telefon, idegenvezetés, hogyha éppen én vagyok a soron, hogyha jön egy busz, akkor körbevezetni. Közben épül valami, vagy felújítunk valamit, akkor arra terveket csinálni, 3D-be kinyomtatni. Pont ezt akartam kérdezni, hogy a Szemétszedés. szakmád is egy kicsit azért Az még benne van, igen. Mint be... belsőépítészet. Van egy ilyen szűrő a fejemben, amit be tudok engedni, és amit nem. És hogy Ez mit jelent? Hát, hogy akármit nem lehet idehozni, mint egy felfújt ugrálóvárat, sose fogok ide tenni, ami mondjuk bevonza a gyereket, de ide nem lehet behozni. Muszáj személyes sztorival kezdjem, ezt meséltem az ebédnél is, hogy innen-onnan már láttam a munkásságotokat, aztán így igazából sikerült rakjam a képet, hogy azért ti ketten ismeritek egymást, ugye a Skanzen, mint én úgy fogom nevezni, mint egy kicsi ilyen falu. Azt úgy észrevettem utólag, hogy hozzád köthető, meg ugye Anna, neked is a fotózás, hogy elég régóta követlek Instagramon, én is, mint fotós, és aztán igazából a kép az onnan került össze, hogy hogy édesapádat elég régóta követem, az ő munkásságát, meg az ő elmélkedéseivel azért nagyon tudok rezdülni, tehát nagyon tetszik az, hogy valakinek így milyen a meglátása az élethez, és onnan jött az egész igazából, hogy tehát van egy ilyen elcsépelt mondat ma, hogy ugye mindenki haza akar jönni, vagy sem, tehát hogy folyamatosan erről beszélgetünk a mai fiatalsággal, hogy hát jó, menj ki külföldre, de hazajössz, mi fog itthon történni veled, vagy mennyire lesz könnyű, vagy mennyire nehéz. És nektek ez a hazajöveteletek, ezt valahogy úgy más. Tehát, hogy ti hogy érzitek ezt? Kicsit meg tudnátok magyarázni, hogy ti miért döntöttetek úgy, hogy hazajöttök egy ilyen nagyvárosi életből? Közben Gergő beleszólt. Én akkor elkezdem, tehát én sose éreztem úgy, hogy Magyarországon fogok élni. Úgy hozta a sors, hogy oda kerültem középiskolába, elvégeztem az egyetemet, neki is fogtam, hogy a
kerékvágásba, az élet kerékvágásába, hogy elkezdtem ott dolgozni, de mindig éreztem, hogy nekem itthon lesz a helyem, én nagyon szeretek a természetbe járni. Láttam, hogy itt épül valami, amit a szüleim elkezdtek, és egy sikertelen párkapcsolat úgy hozta, hogy segített a döntést meghozni, hogy költözzek haza 2017-ben, és a legjobb döntésem volt eddig életemben. Úgyhogy minden nyaramat itthon töltöttem, úgyhogy nem volt egy ilyen teljes elszakadás. Úgyhogy nehéz volt megtalálnom, hogy pontosan mi a célom. Sok lehetőség volt, hogy építészként, vagy bútortervezőként, vagy belsépítészként, vagy fotósként, vagy itt, amit most csinálok, ilyen mindenféle dolog a skanzenen belül, ez lett az a változatosság, ami számomra betalált, hogy nem fásulok be egy irodai munkánál, hanem minden nap kitalálok magamnak új feladatokat, és akkor azzal el lehet boldogulni. Anna, te hogy látod ezt a hazaköltözősdit a mai világba? Hát nem, bennem se volt sose kérdés. Tehát én már amikor kimentem, gondoltam, de nyilván történhetett volna másképp is, de hogy nem lesz semmi olyan, nem fog tudni történni, ami meggátolná azt, hogy én egyetem után hazajöjjek. Nekem ez a nagyon-nagyon erős ragaszkodásom a gyermekkorhoz, vagy egyáltalán a családhoz, a faluhoz, ahol én felnőttem. Tehát nekem annyira mondhatni tökéletes gyermekkor volt, hogy én azt az idilt, vagy azt a nosztalgikus légkört, azt nem adtam volna semmiért. Tehát nekem nagyon fontos az, hogy egy olyan biztonságos, stabil légkörbe legyek, ami itthon szerintem sokkal könnyebben elérhető alapból a falusi közösségek kapcsán, tehát az ismerősök megvannak, a családtagok, a rokonok, tehát nekem szükségem volt arra, hogy egy ilyen biztonságos légkörbe legyek, és ezt külföldön, tehát nem tudod képíteni. Tehát ha itthon van a családod, a rokonságod, itthon volt egy tökéletesnek mondható gyermekkor, akkor azt mindig hiányoltam volna, hogyha máshol. Még így néha az a 40 kilométer is sok, ami van a szülőfalunktól, pedig az aztán tényleg nem távolság már. Uh-huh. Igen, ez érdekes ez a téma, hogy ugye régebb mondjuk 20-30 évvel ezelőtt, vagy 25 éve, vagy 20 évvel ezelőtt, ami egy ilyen gyerekkori biztonságként felépülhetett, az azért elég nagy, nagyon közrejátszhatott az akkori falusi lét is, ami ma már, bár pont a ti otthoni családi házatoknál azért úgy jártam, ott eléggé még érződik, vagy úgy, ha valaki oda betoppan, az érezheti, de hogy azért már nem egy bejáratott dolog azért a napjaink falvaiba sem. Hát ami nagyon fontos szerintem, vagy ami tényleg megerősítette bennem, ez a több generáció együtt. Tehát ugye mi 3 generáció éltünk egy udvaron, most pont ez megszakadt, most 2 van, de hogyha a bátyám hazaköltözik, akkor újra 3 generáció lesz, hogy ez annyira megalapozta, hogy nem is volt kérdés tényleg, hogy... De pont ezt akartam kérdezni, hogy szerintetek ezt az akkori ilyen biztonsági érzetet, amit nyújthatott mondjuk egy ilyen környezet, azt ma szerintetek hogy lehet átadni mondjuk a gyerkősznek, akit ott fogsz a kezedbe. És most persze ezen kicsit filozófálva, hogy erre a mai digitalizált világra ezt hogy lehet rávetíteni, vagy hogy tudjátok mondjuk ezt szerintetek ti ma megadni? Hát az egyik kulcs az tényleg a természetközeliség, hogy minél többet, ha lehetőségünk lesz, már pedig itt lehetőségünk van, akkor minél többet a természetben, az állatokkal, az erdőn. Tehát, hogy élje meg azt, hogy milyen tehenek között a kutyákkal, tehát, hogy minél többet kivinni a természetbe, és elszakítani, amíg csak lehet. Tehát nyilván örökre nem lehet, de hogy amíg lehet, addig kiszakítani ebből a digitálisra. Vagy egyáltalán nem megismertetni egy darabig. Úgy kezdtük, amikor hazavittük a kórházból a gyermeket, hogy a tévét így kihúztam a hálószobában. Úgyhogy próbáljuk megóvni legalább 1000 napig, hogy ne lássam digitális tartalmat. És ha meg tudjuk oldani, hogy 7 éves koráig ne nagyon legyen fogyasztója, akkor lehet, hogy az idegrendszere egy egészséges lesz. Viszont az már most számomra is nehézség, hogy ez a generáció már nem nő fel úgy, hogy minden nap ne készüljön róla egy kép. Tehát én is
próbálok tudatos lenni, de nem tudom megállni, hogy minden nap, jaj, édes, ne csinálják egy képet, hogy néz. Tehát ugye ez nehéz, és érzékeli, valószínűleg érzékeli ő is, de amennyire tudjuk, tehát nyilván nem ilyen bigott, vagy ilyen nagyon szélsőséges módon, de amennyire tudjuk, megpróbáljuk megóvni. Meg szerintem tényleg Istvánnak is a családja, vagy ha ide kijön a skanzenbe, akkor kap egy teljesen más hangulatot, vagy hogyha hazamegy hozzánk a gazdaságba, akkor ott megint annyi inger van, ami lekötheti ezen kívül, hogy bízok benne, hogy ez elég lesz. A vendégeink csodálkoznak, hogy a gyerekeik, akik már telefonfüggők, hogy kiengedik itt ezen a 3 hektáron, és elkezdenek kövekkel játszani. Úgyhogy szerintem elég jó környezetbe került a gyermek, hogy ne azon törjük a fejünket, hogy mentsük meg a digitalizációtól, hanem vagy lehet, hogy csak annyira, hogy ne szakadjon ki, amikor egy közösségbe kerül, ne legyen egy kiközösített valaki, hogy analfabéta. Szinte meg lehet a digitalizációt úgy is tanulni, nem a függőséged árán, hanem a tudatos nevelés szintjén, hogy képbe legyen, hogy mi az, mi van benne. Én tudom, hogy én középiskola alatt Budapesten nem volt tévém, és ki voltam szorítva, ki voltam rekesztve egy körből, mert nem tudtam szóba állni, szóba elegyedni azokkal, akik osztották, hogy mit láttak hétvégén a Friderikus show-ba, vagy a barátok közben mi ment. És milyen érdekes, hogy ma is Friderikus nézünk, csak ma podcast formájában, nem mint régebben, a régi műsorokban. Kicsit áttérve így a szakmára, így a fotózás terén mióta van gyerek, változott-e neked például a szemedbe ez a fotózás történet? Érdekes mód nem. Tehát most is, amikor nyilván kevesebb lehetőségem van rá, de ugye nekem a nagyon erős, vagy nagyon kötődő témám ez az otthoni gazdaság. Most is, amikor otthon vagyok, és Gergő mondjuk pont alszik, vagy másnál van, akkor nekem az az első dolgom, hogy hátra megyek. Húzza a gumicsizmát. Keresem a lehetőséget, úgyhogy féltem ettől, hogy ez mennyire fog megszűnni, vagy megszakadni, de igazából tőlem függ. Tehát most, amikor lehetőségem van, akkor azt kihasználom. Úgyhogy még megvan bennem a hajtás, úgyhogy... Pont ezek a fotós témák is így felerősítették bennem ezt, hogy az előző gondolatomat, hogy úgy egy kicsit ti ezzel a hazajövetellel úgy mások vagytok, hogy a fotóidon is az látszik, hogy ugye, hogyha napjainkban egy fotóst megnézünk, akinek mondjuk az a témája, hogy kimenjen falura és valamilyen hagyományos dolgot megörökítsen, akkor ugye mi az első? Hát az, hogy keresünk egy öreg nénit, vagy egy falusi szakmát, lefotózzuk, áttesszük fekete-fehérbe, felhúzzuk a kontrasztot 100-ra, és kész a fényképünk, hogy valahogy a te képeid mégis ilyen, nem fogom tudni elmagyarázni, úgyhogy nem is keresem rá a szavakat, de úgy valahogy ebbe a falusi létbe ilyen nagyon modernek. Tehát olyan megegyediek. Az Anna diplomavédésére megjelent a Kornis Péter, aki híres szociofotós, nekem az egyetemen tanultam róla, ő volt a kedvencem. És ha jól emlékszem, ő mondta azt, hogy az tetszik az Anna fotóiba, hogy amikor egy csoport elmegy ilyen vidéki helyszínre, akkor 20-an lefotózzák ugyanazt a nénit ugyanabba a beállításba, de Anna, ahogy lát, azt nem látja, azt nem lehet tanulni. Meg lehet tanulni harmadolást, meg lehet tanulni komponálni, de amit észre kell venni, azt az ő szeme tudja észrevenni, és ezért aki ért a fotózáshoz, az észreveszi, hogy ő kicsit másképp lát. Én csinálom a Skanzennek a social media felületére az összes tartalmat. Azt hittem, hogy már minden szögből megfotóztam. Megjelenik Anna, ilyen csuklóból olyat fotóz, meg olyanokat vesz észre, hogy basszus, hát ezt csak ő tudja. Én azt gondolom, hogy ennek az egyik titka az tényleg az a folyamatos jelenben van. Tehát, hogy nem ez a turistaszerű látogató fotográfus, hanem hogy ott vagy. Tehát akkor tudsz észrevenni olyan mozzanatokat, kivárni azt a fényt, vagy tehát, hogy tényleg az van, hogyha nem vagy ott csak egy fél órát, vagy mert most éppen elmegyünk, tegyük fel egy imesbe, és végigjárunk 3-4 idős asszonyt, vagy bácsit, akikhez szoktak járni, akkor nincs meg az időd arra, hogy akár egy olyan fény, vagy egy fénysáv, vagy valami
betoppanjon abba a pillanatba, ami különlegessé tehetni. Úgyhogy én ezt gondolom, hogy ez az egyik kulcsa ennek, hogy De ott például vagy, azért és ismered. érdekes. Bocsánat. Aha. De nem, semmi, csak hogy azért érdekes, hogy úgy egyet tudok érteni Istvánnal, hogy azért egy pici, tehát hogy nem picit, már azért te is kell ezt hozzá, hogy például sokszor pont a fordítottja szokott működni, hogy amikor már valaki nagyon benne van mondjuk egy... Én onnan veszem észre, hogy például én nagyon sokat próbálom a városomat úgy fotózni, hogy az ilyen érdekesen fessen, vagy megkapni olyan helyeket, amik... És azt veszem észre, hogy megérkezik egy olyan külső szem, aki azelőtt mondjuk nem volt ott, és totál másképp látja. Neked pedig pont a fordítottja van, hogy te egy olyan helyen tudsz hihetetlenül érdekes szögeket találni, ahol konkrétan felnőttél, és minden percedet, hogy olyan, mintha ez nálad egy kicsit ilyen fordítva működne, és ettől ennyire érdekes. Egyébként nekem a fotózás az párhuzamosan fejlődött a gazdasággal. Tehát körülbelül 10 éve van gazdaság, és 12, most tegyük, igen. Tehát, hogy amikor én elkezdtem tudatosabban foglalkozni a fotóval, akkor kezdődött a gazdaság is, úgyhogy ez így egymás mellett fejlődött, és igaz, visszatérve arra, hogy olyan szögeket megtalálni, tehát sokszor az van, hogy megvannak a képek a fejembe, a szögek, és várok akár hónapokat, vagy nem is tudom meddig, amíg lesz egy olyan fényviszony, ami visszacsatol arra, ami a fejemben van meg. Tehát sokszor tényleg az van, hogy nem új szöget látok meg, hanem megvan már a szög a fejemben, csak nincs meg még a megfelelő fényviszony vagy helyzet. Ez azokra a képeidre érvényes, amit mint művészeti alkotás hozol létre, de amiről én beszélek, az a spontán, az ő szem, amit észrevesz, hogy akárhova megyünk új helyre, akkor ott is észreveszi azt a szituációt, amit már én se veszek észre. Tehát, hogy, és ez az látás, ami az ő erőssége, hogy észre tudja venni. Miért tartjátok fontosnak, és nyilván látszik a munkátokból, hogy fontosnak tartjátok azt, hogy minél jobban fenntartani azt, amit ti hoztok régről, akár mint egy helyszín, akár az épületek, te mint építész, meghagyod abba a formájába az épületet, ahhoz, hogy az annak idején ki lett találva itt mondjuk, vagy nincsenek olyan nagyon, nagyon törzsgyökeres változtatások benne, hogy te is azért úgy érződik, hogy az a gazdaság az még ma is a szíved csücske, és nem az van, hogy egy ilyen, hát most bocs, de ilyen csúnya szó jut eszembe, hogy ilyen nem tudom, undorra gondolsz arra, hogy fú, gyerekkoromban mennyit kellett ott, nem tudom én, a ganyéba mászkáljak, mert hogy látunk ilyeneket, tehát és van, aki így fogja fejleti, egyáltalán nem, sőt. Hogy szerintetek miért fontos ez, hogy ezt ennyire tovább kelljen vinni? Hát én csak a gazdaságra gondolva nekem tényleg egyszerűen szeretem. Tehát, hogy én azt a fajta fizikai munkát, ezt, amiről édesapa is beszélt, tehát nekem az egy fajta, húzamosabban 1,5 évig, 2 évig csináltam, úgyhogy mindennapi szinten, és tényleg az volt, hogy az egy feltöltődés, az egy meditáció, és tehát olyankor, amikor mondjuk a fizikai munkát végzed, a ganyéhányást, vagy a szénacsinálást, akkor nem elméleti dolgokon gondolkodsz. Úgyhogy én konkrétan ezért is, mert nyilván megőrizni hagyományainkat, az fontosnak tartom, de én szeretem ezt csinálni. Tehát, hogy ez az a munka, amit én szeretek csinálni. De például gyerekként is, mert gyerekként azért az ember másképp gondolkodik, tehát ma, ha én kimegyek 32 évesen mondjuk egy falusi környezetbe, akkor nekem is jól esik az a megnyugvás, az a szinte már ilyen meditatív, ilyen érzések, vagy környezet, vagy az a tevékenység, amivel kiragadsz, de gyerekként ezt ugye másképp éli meg egy gyerek. Nem volt ennyire intenzív gyerekként, tehát nem volt egyszer is ennyi munka, akkor nem voltak állat, vagy hogy nem voltak tehenek, hanem néhány baromfi meg disznó. Nyilván szénacsinálás az volt, de valahogy mindig olyan hangulatba telt, hogy a család vagy kalálkába oldottunk meg egy-egy dolgot, hogy annak mindig volt egy ilyen élmény feelingre, vagy a jó elvégzett munka örömét, azt valahogy át tudták adni. Tehát nem voltunk sose, nyilván nem minden alkalommal mentünk jókedvelt akarni, de alapvetően nem volt nagy probléma. Te hogy látod ezt a gyerekkorból hozott ilyen értékmegőrző továbbvivést? Én amikor elkezdtem az egyetemet, nem gondoltam volna, hogy valaha olyan építészetet fogok képviselni, vagy javasolni, amit
teszek most. Mindenki ugye sztárépítész képzel maga elé, és az nem az, amit itt csinálunk. És én harmadéves voltam talán, amikor először jártam a Szentendrés Kanzenbe, és ott gyakorlatilag látni egész Magyarországnak a vidéki építészetét, és az alatt már itt a szüleim építették ezt. És egyetem után volt egy jó mesterem, a Szűcs Bandi, Isten nyugosztalja, akinek szintén itt vannak mentett házait Borospatokon, és ő egy olyan házba lakott, és olyan munkásságot tett le az asztalra, hogy gyakorlatilag a Balaton felvidéki népi építészetet ő mentette meg tette ki a térképre. Én tőle tanultam egy nagyon fontos dolgot, hogy hogy kell egy régi házat korszerűsíteni. Hogy nyilván változtak az igények, de hogy ha ma élnének azok, akik építették ezt a régi házat, akkor ők is így csinálnák, vagy ezt használnak, ezt az anyagot. Tehát, hogy a régi ember is váltott egy új anyagnak a megjelenését azért beépítette, vagy funkciót beépítette a parasztházba. Ha ma élnének, akkor ők is ilyen anyagokat használnának. Most, hogy ez hogy kötődik ahhoz, hogy miért ezt választottam, nem tudom, én természetközeli ember vagyok, szeretem ezt. Amíg Budapesten éltem, heti egyszer ki kellett menjek a 3-as Határhegyre. Egyrészt a hegyvidéken nőttem fel, hiányzott ez a dolog. És nagyon fontos az, hogy kilépsz a házból, akkor találkozzál gyeppel, vagy valamivel. Uh-huh. És ez fordítva, hogy működik, hogy hiányzik-e egy ilyen nagyvárosi zsongás, mint például Budapest? Nekem igen, nekem már csak azért is, mert a baráti köröm nagy része még mindig kint van, tehát a szoros baráti kör egy része, és azért előfordul, hogy hiányzik az, hogy egy kellemes nyári estén, azért jókat sétáltam, vagy szerettem Budapesten sétálni, vagy nyilván kulturális programok szempontjából sokkal gazdagabb, de tehát, hogy nem szenvedek emiatt nagy hiány, de hogy úgy azért néha visszavágyom 1-2 napra, vagy 1-2 hétre. De ez kivitelezhető. Most pont nem, de hogy alapvetően ez megoldható. De hogy teszed fel a kérdés, hogy az hiányzik-e, hogy ott éljél, vagy hiányzik-e maga, amit rejt egy ilyen nagyváros, mert rengeteg pozitív dolga van, viszont az ott éléssel csomó nyűgét is viszed, kezdve a dögmelegtől a tömegközlekedésig, az ideges városi emberek. Uh-huh. Igen, de engem inkább ez érdekelt, hogy így fordítva igazi ezt, hogy azért úgy, hogy ott éltetek egy ilyen nagyvárosban, most úgy visszavágytok-e néha. Nyilván ott lakni nem, mert hogyha ott lakni vágynátok, akkor valószínű, hogy mennétek, vagy maradtatok volna, mert úgy azért ritka az a fiatal, aki vágyódik valahova, és mégse, tehát ide vágytatok, ez érződik. Csak hogy néha hiányzik-e az a pesgés, ami mondjuk gyerekkorotokat se feltétlen ugye jellemezte akkora szinten, és ma sem. Hát nekem 3 éve megpecsételi a budapesti létem a hangulatomat, mivel az öcsém fogorvos is 3 éve mitenek. Úgyhogy összekötötte az agyam a fájdalommal és a kínlódással a budapesti létet, de fogunk járni, hát nekem is ugye nagy részt az ismeretségi köröm az oda. Ott élnek, úgyhogy majd... Visszatérve egy kicsit erre a hagyományos részre, te is, meg édesapád is emlegeti ezt a paraszti létet, maga, mint parasztszó, hogy ugye te is beszéltél már arról, hogy melléknév vagy főnév. Mi erről most jelen pillanatban a véleményed? Változott-e azóta, hogy... Hát nem hiszem, hogy a köztudatban bármit is változott volna, és néha rajta kapom saját magamat is azon, hogy valakit leparasztozok. Úgyhogy nagyon mélyen nem ült be senkinek, úgy látszik ez a... Bár szeretném, hogyha tényleg bár saját szintemen eljutnék arra, hogy ezt így kiiktassam, mert tényleg azt gondolom, hogy ez egy fennebb való, vagy hogy nem melléknévként kéne használjuk, nem degradáló jelzőként a parasztot. Szövegkörnyezet kell hozzá. De hát az eredeti jelentése az nem volt sosem, vagy nem lehet. Jelenleg közben pejoratívként használja a népességünk, vagy a magyarok többsége.
szövegkörnyezetbe. engem is, sajnos. Aha. Hogy lehetne vonzóbbá tenni az ilyet a mai fiatalok számára? És most persze amellett, hogy nem tudom, a politika is jobban felkarolná, vagy több pénz lenne benne, stb., de hogy szerintetek így ebbe élve, ebben mozogva nap mint nap, hogy tudna ez mások számára is egyre jobban izgalmat jelenteni? Nekem erre volt, tehát amikor én húzamosabban otthon voltam, akkor körülöttem ugye mindenki fesztiválozott, és én akkor kitaláltam, hogy jó, akkor én szénafesztiválozok. És gyártottam folyamatosan a sztorikat Instagramra, hogy szénafesztiválon ez van, ezt csináljuk, nem tudom, és elég sokan el is hitték, hogy ez egy valós dolog, és kérdezték, hogy jövőre lehet-e jönni. És ebből következően szerintem az úgy tud vonzó lenni, hogyha az ember közösségben gondolkodik, vagy kalákákban, hogy nem is egyéni szinten, de egy kalákának olyan jó hangulata tud lenni, akármilyen fizikai munka mellett, hogy az már lehet, hogy megszerettethet egy olyan, akár egy takarást, egy szénacsinálást, vagy valamit, ami később berögzül, és esetleg egyedül is, vagy önálló szinten is elkezd vele foglalkozni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy édesapa is erről beszél sokszor, hogy a közösségekben lehetne szerintem gondolkodni, vagy ilyen kalákákban. Anna bevonzott egy férjet ezzel a szénafesztivállal, mert ott tört meg, én követtem én is Instagramon, és ott tört meg bennem vagy a jég, hogy nyissak felé, hogy kérdezzek rá, hogy Budapesten jársz egyetemre, hogy tudod szeretni azt a munkát, azt a poros, meleg, izzadós, nehéz fizikai munkát, amit minden fiatal utál. És akkor elkezdtünk beszélgetni, hogy ő ezt élvezi, szereti csinálni. Uh-huh. Hogy most a parasztot, mint szó, milyen szövegkörnyezetben használjuk, ez egy kicsit ahhoz is hasonlít, hogy mondjuk ma az, hogy kirakod így sztoriba is mondjuk ezeket, hogy mit csinálsz, vagy látszik, vagy megmutatod, hogy ez mit is jelent. Ezt hogy fogadták például, amikor kimentél Budapestre? Soha ilyen nem. különcnek érezted-e magad? Vagy olyan kíváncsi vagyok arra az érzésre, abszolút kíváncsisággal. Egyfajta ilyen büszkeség is töltötte, hogy én ezt is, és azt is, tehát mind a kettőnek részese lehetek. És a körülöttem lévő emberek, a társaság egyetemen, azon kívül tehát mindenki inkább kíváncsisággal, vagy hogy így lelkesedéssel. Soha nem volt vagy ebből nekem kellemetlenségem soha nem volt, vagy olyan, aki negatív jelzővel illetett volna, amiatt, hogy én otthon ganyét hányok, és akkor azt miért, és hogy. Úgyhogy nekem ebből mindig csak pozitív hozadékok voltak. Nem. De lehet, hogy ez bocsánat, hogy azzal is összeköthető, hogy adtam el. Tehát tényleg próbáltam humorral úgy, hogy ez egy jó dolog, tehát minden nehézségével együtt. És akkor nem az jött le nekik sem, hogy én itt gyötrődöm, vagy kínlódok otthon a ganyém mellett, hanem ezt tényleg lehet élvezni, hogyha akarod. Szerintem téged is az mentett meg minden engem, hogy a művészeti középiskolában művészek másképp látnak és másképp viszonyulnak a világhoz, hogy engem például soha nem románozott le egy iskolatársam se, mert a művészek tök mással foglalkoznak, mint egy átlag liceum vagy középiskola. De mihelyt volt egy olyan szituáció, hogy más iskolával voltunk közösen osztálykirándulni, már megjelent a románozás, meg a kirekesztés részükről, hogy én nem tartozok közéjük. És Anna is, hogy a művészeti egyetem, ugyanarra az egyetemre jártunk, hogy nem azzal foglalkoztak, ki honnan jött, hanem ki mit tud, mit rak le az asztalra, milyen készségei vannak. Még egy közös ilyen pontot találtam bennetek, vagy köztetek, hogy ugye meséltél már arról, hogy azért ugye a munka az már úgy jelen volt, vagy van az életbe. Te is meséltél, vagy említetted azt, hogy a gyerekkorodban te is azért melóztál már rendesen, valahogy így fogalmaztál, hogy a pihenés a munka volt. Igen. Tudsz erről egy picit mesélni te is a te olvasatodban, hogy mit jelentett ez? Édesapám egész élete beépítkezett, még most is. Tusnádfürdőn épített egy házat, és sose felejtem el azt, hogy ilyen 3-4 évesek lehetünk, az volt a feladat, hogy egy kupac követ áttenni valahogy máshova az udvaron, és másnap visszahordani. Kb. Ennyi értelme volt, de hogy
hogy vegyünk részt a munkába, ez volt általában. A kirándulások nagy része arról szólt, hogy apámnak volt a fejbe valami, hogy vagy ápfonyalapit szedni, vagy valamilyen gyógynövényt. Mindig a cél az volt, hogy oda megyünk kirándulni, ahol neki van valami dolga. Ez nálam is jellemző volt, de mégsem Hogy negatív. megtanultunk dolgozni, annyi előnye volt. Ami hátránya, hogy nem volt az a felhőtlen gyerekkor, hogy amit láttunk mondjuk egy családnál, amire irigykedtünk, de így legalább volt viszonyítási alap, hogy van rosszabb helyzetű, és van jobb, mi ott középen el voltunk. Uh-huh. És ez a napjainkban szerinted mit adott neked, hogy gyerekként is ennyire beépítették már ezt a munkát, ami akkor sokszor nem is munkának, vagy igazából többes számban mit adott nektek, hogy pont most így említetted, hogy munka, mint munka, de hogy ti akkor nem így értétek meg. Hát nekem a munkához való viszonyulásomat megalapozta, vagy a fizikai munkához való viszonyulásomat, például a nagytatámnak a hozzáállás. Tehát én tőle tanultam meg édesanyám felőli nagytatámtól, hogy hogyan lehet lassan, de tovább élsz hozzáállással dolgot, tehát helyesen dolgozni, és úgy, hogy nem erőből és beledög lesz, hanem kitartóan, lassan, saját tempóba a végtelenségig. Úgyhogy nekem ez egy ilyen nagyon, és senki más nem látok azóta úgy dolgozni. Tehát ő mai napig 85 éves, 8 órát le tud kasszálni, úgyhogy a közben pihen meg, hogy míg megveri a kasszát. És nem fárad el, mert tudja, hogy kell. És ezt a hozzáállást, ezt tőle tanultam meg, és szerintem ez mindenre kihat. Tehát, hogy bármilyen jellegű munkát vállal az ember, az ott van benne, hogy hogyan lehet hatékonyan dolgozni, és nem kidögleszte magadat. És képzeld el, hogy 38 évesen én Endre Tatától kellett megtanulnom a munka módszert, mert elkezdtünk vágni 3 éve együtt fát. Én persze a fiatal megmutatom. Erőből. Igen, úgy kifáradtam, ebéd után elkezdtem figyelni, mit csinál az öreg. Megfogja, letámassza, veszi a fejszét, oda csap, jó helyre, esik szét a fa, és 3 nap alatt kiderült, hogy ez a hatékony, nem az, amikor kifárasztod magad. És azóta rengetegszer, amikor olyan munkába fogok, hogy tudom, hogy ez hosszú lesz, akkor jut eszembe az öreg, hogy vége lesz. Szépen nekifogsz, és hogyha nem ilyen idegesen, minél hamarabb be akarod fejezni, módon állsz a munkához, akkor egy stabil, egyenletes és határozott munka és végeredmény lesz belőle. Úgyhogy azt kéne tanítani, amit tud az öreg. Mai napig, tehát édesapámnak ő a jobb keze, és szerintem nélküle nem is menne a gazdaság. Nem tud hamarabb lemenni édesapa, hogy Tata ne legyen már ott, és ne holdjon ki, vagy 3-4 talicska ganyét. Tehát, hogy hajnali 5-kor megy, vagy fél 5-kor, Tata már biztos lent van, és egész áldott nap dolgozik, és nem ő van elfáradva, hanem édesapa a 4 óra munka után. Uh-huh. Itt, ha már szóba jöttek az állatok is, azt azért úgy megfigyeltem, ugye itt vagyunk már reggel óta, most délután forgatjuk ezt a beszélgetést, de ugye mi már itt vagyunk reggel óta, és megfigyeltem, hogy azért az állatokkal milyen, hogyan viszonyultok. Most nyilván itt a 2 kutyával láttam, de hogy azért látni a fotóidon is, meg a mindennapi tevékenységben is az, hogy hogyan viszonyultok az állathoz. Azt láttam, hogy a kutya tartásatok se olyan kutyatartás, amit úgy az ember megszok, hanem olyan, mintha egy ilyen beépült, hát családtag, de nem feltétlenül ez a családtag szót keresem, hanem úgy ott vannak ők is, úgy oda tartoznak, ha mentek kajálni, ott vannak, mindenki tudja a dolgát, a kutyák is tudják a dolgokat, leülnek, kicsit rossz fát tesznek a tűzre, akkor tudják a dolgokat, tehát olyan érdekes látni egy olyat, amikor valaki így egyé nő, vagy egy állattal, vagy 2-be. Meg tudnátok ezt fogalmazni, hogy mit adnak nektek az állatok? Hát Isti ki fogja főleg a vizslákkal bővíteni ezt a gondolatot, de vizslát másképp nevelni szerintem nem nagyon lehet. Tehát... Nincsenek elkényeztetve, viszont úgy nevelve se külön nem voltak, hanem a kicsi kutya nagytól tanul elven, a második vizsla Ivánka, ő nagyjából mindent Mérától tanult meg. Méra meg úgy tanult meg mindent, hogy folyamatosan velem volt, és mindig tudta, hogy ez a nem, ez ezt a nemet jelenti,
néha ugyanaz a nem az lehet igenis, és egy csomó ilyen folyamatos oda-vissza fegyelmezésből lett egy ilyen kutya. Állítólag átveszi az embernek a rezgéseit, úgyhogy vizslához képest nagyon nyugodt, ez sok vizsla tartó mondja, hogy nem is hiszi el, hogy ezek vizslák. És hogy igen, hát családtag mindenképpen. Tehát, hogy a kutyába fektetett energia, az direkt módon jön vissza rád pozitív energiaként. Nincs úgy elkényeztetve, mint ahogy tényleg úgy kezelik a kutyát, hogy mint a gyerekük. Megvan a kutyának a helye, de sokszor aludtunk egy ágyba, tehát hogy van ez a... És kiszorultak kicsit a pixisből, mert a gyermek kirakta őket a hálószobából, de Igen, a család egyébként része. ez érdekes, hogy visszacseng egy olyan gondolatot. Egy előző műsorban egy kutyaoktatóval is beszélgettem egy pár epizóddal ezelőtt, és ő is pont ezt mondta, hogy egyébként egy legjobb barát, meg családtag, meg stb. De hogy ő is megjegyezte ezt pont, mint amit most te mondtál, hogy egyébként tudja az állat is, hogy hol a helye, és hasonlóan fogalmaztál, hogy ha emberként kezeled, az neki nem jó. Tehát, hogy úgy... Túlzásokba lehet Így esni. van, tehát, hogy azért az elkényeztetés, meg stb. Az másképp. Izgalmas volt, mikor hazavittük a gyermeket, hogy úgy végigfutott a fejemben, hogy mintha vinnék egy nyuszit, akkor felugrik Ivánka, elkapja a lábát, és így elfutna vele. De hogy érezték, hogy a gyermek egy más kaszt, egy magasabb, nem tudom, milyen módon éreznek a kutyák, de egyből tudták, hogy az fölöttük áll jóval. Hogy, és bármit vittünk, vagy lett volna egy cica kezembe, tudom, hogy viszonyulnak hozzá, milyen tekintetük van, milyen figyelmük. A gyermekre ki voltak akadva. Ültek két ilyen dermedten a kanapén, és nem tudták, hogy mit vittünk be ott a szobába. Érdekes volt ezt. Te hogy látod az állattartást, mert azt azért úgy zárójelben gyorsan el kell meséljem, hogy az édesapád meg az állatokhoz való kapcsolat az azért szintén megint nem bár sajnos nem átlagos, mert hogy milyen szép lenne, ha az egy általánost jelentene, hogy ő viszonyul az állatokhoz. Bár nem tudom, hogy azóta változott ebbe valamit. Én amikor náluk jártam, akkor emlékszem mesélte, hogy hát, hogy ugye, hogy azért csak olyan haszonállatok vannak ott, amiket ilyen társként lehet kezelni, vagy ilyen munkatársként, ugye nagyon sokszor így fogalmaz, hogy ők a munkatársai, Kolléganők. illetve az, hogy szinte semmilyen formában nincs megszabva az ők életük, hogy most azok megkötve, vagy este behajtva, reggel kiengedve, hanem ott az egész pajtarendszer úgy van kialakítva, hogy az állat, amikor egyet gondol, akkor ő kimehet, mikor megunta, bemegy. Hát ott csak a két fejés az, ami kötelező program, de azt ők is igénylik, tehát hívás nélkül sokszor sorba állnak, hogy most már itt van 6 óra, van ideje fejni. Tényleg tudja biztosítani azt az idillt, amit elképzel az ember, hogy milyen egy idilli légkör. Nyilván ennek is megvannak a nehézségei, de hogyha együtt nősz fel egy bornyúval, vagy hogy minden nap gondoskodsz róla, foglalkozol vele, akkor nyilván nem egy kutya, de hogy tudsz úgy hozzá ragaszkodni, és ugyanúgy ki tudod ismerni, mint egy kutyát, és kialakul egyfajta olyan kötődés, ragaszkodás, mint bármilyen más házi kedvenccel. Vagy részemről ki tudott alakulni ilyen kötődés, hogy ugyanúgy ragaszkodom hozzájuk, mint az otthoni kutyáinkhoz, ahogy ragaszkodtam, vagy egyáltalán bármilyen más állathoz, mert velük együtt, tehát pici születési óta, bornyukoruk óta nevelgettem mondjuk 1,5 évet, enyém volt az óvoda, úgy neveztük, tehát én gondoskodtam napi szinten az óvodásokról, és ha velük együtt nősz fel, akkor kialakult tényleg ez a kötődés, vagy egy ilyen szimbiózus, ami másnak egy akármilyen házi kedvenccel ki tud alakulni. És ezért is engednek ennyire közel magukhoz, tehát azért nem mindenkit engednek, és közülük sem mindegyik, tehát olyan tehenünk is van, akit mai napig egyszer sem simogattam meg, mert ő abszolút egy ilyen távolságtartó, rideg jószág, de van, amelyik alá bemászhatok, felállhatok rá, akármit csinálhatok, mert ő tűri.
Úgyhogy ki kell ismerni ugyanúgy, mint minden mást. Volt egy érdekes tapasztalatom, és már majdnem 1 éves volt a kis csacsi, akivel elkezdtem foglalkozni 4 napos korától. Minden nap egy kicsit fölmentem hozzá, megsimogattam, odahívtam, hogy egyszer nem adtam neki enni, vagy jutalomfalatot, vagy semmi, hanem pusztán azért, mert foglalkoztam vele, ezért én lettem azt, hogy bárhonnan ordítottam neki, hogy Eszter, vagy tapsoltam, akkor iázva futott szembe felém, hogy arra is hálás tud lenni egy állat, hogyha egyáltalán külön számba veszed és foglalkozol vele. Érző lények. Tehát, hogy ezzel én azt Mert egy gondolom, kutyánál ott van mindig, hogy függ tőled, hogy te adod neki a táplálékot. De ez a csacsi nem, el volt, szopta az anyját. És hogy igen, elkezdesz szeretni egy állatot, hogyha foglalkozol, és viszont kapod a szeretetét. meg személyiségük van, tehát bármilyen állatról beszélünk, szerintem van. Én nem gondoltam volna én se, de a teheneknek is külön-külön személyiségük van, és van, amelyik játékos, van, amelyik távolságtartó, van, amelyik lusta, van, amelyik jóval intelligensebb, mint a többi. Tehát, hogy izgalmas. Tehát egy izgalmas folyamat is az egész már, csak ha más nem is vonz valakit, akkor egyáltalán ennek egyfajta kíváncsiság, hogy milyen izgalmas tud lenni az, hogy mennyire különbözőek. Hallottam olyat, aki ugyanígy vélekedik a tyúkokról, már pedig arról se feltételeznénk, hogy külön személyiségük van, pedig Sok állatnak, háztartásbeli állatnak, vagy házi állatnak nem is derül ki, hogy milyen személyisége van, mert be van kötve. Tehát a rokonoknak volt tehén, én nem tudtam, hogy a tehén ilyen kíváncsi, meg ilyen játékos állat, mint amilyen valójában, hogyha szabadon van tartva. Oda megy érdeklődően, megszagol, mint egy kutya, tud örülni, ugrabugrál, érdekes. Csak teret kell adni az állatnak, és kiderül, hogy van nekik is személyiségük. Térjünk egy kicsit vissza ide a skanzenhez, hogy ha jól tudom, akkor ugye neked is a kezed munkája benne van most már eléggé el tudod azt mondani, hogy mik azok, amiket így te, mint építész hozzásegítettél, vagy esetleg dolgoztál itt ebbe a kis faluba? Hát most ez a terem, amiben vagyunk, ez volt a régi múzeum, azt én hangoltam be ilyen 100 éves szalon jellegre, hogyha voltak a kastélyok, és voltak a parasztoknak, vagy a falu bírájának volt egy ilyen reprezentatív tere, akkor valahogy így nézhetett ki akkoriban. Hát a malomház, a kúria, a csórjaház, így a kápolna, egy csomó olyan dolog volt, amit én rajzoltam meg, és a kivitelezés nagyjából rajzokat követve készült el. Számos apró részlet az én vagyok, ami most nem megyek ilyen felsorolásszerűen. Aha, persze. De a részletekben rejlik a lényeg, azt gondolom. Uh-huh. Kicsit evezzünk egy ilyen álmodozós részre megint, és kicsit arra szeretnélek titeket kérni, hogy hogyan látjátok most jelenleg mondjuk beszéljünk most a skanzenről, hogy egy ilyen 5 éves távlatban mit látsz magad előtt? Ezt már tavaly megfogalmaztam egyszer, hogy sokszor él a skanzen. Jelenleg is egy gyerektábor van, népzene, néptáncoktatás, hogy annyira feltölti a helyet, amikor aktív népi dolog van ezen a helyen, hogy nagyon szeretném, hogyha el tudnánk jutni oda, hogy itt legyen egy állandó program, egy állandó zsindelykészítés, egy kovács, egy szövő műhely, hogyha meg tudnánk mozgatni embereket, meg ki tudnánk fizetni, hogy ezt csinálják folyamatosan, akkor egy ilyen a látogatói oldal tudnánk erősíteni ezzel, mint múzeum, és hogy élő skanzen, hogy azon túl, hogy 11-től 5 óráig látogatóhely, és 5 órától 11 óráig panzió, vendégház, hogy ez a kettőssége szépen kiegészíteni egymást, hogy látványosság is van egyben,
és nagyon kevés hely van a világon, ahol múzeumban tudsz aludni. És akkor, hogy ha valamit látok a jövőben, akkor ez, hogy élet legyen folyamatosan benne. Nem csak ilyen időszakosan. És hogyha a szakmádat is egy kicsit ide kellene kössük, akkor hogy látod mondjuk a te szakmádat egy ilyen 5 éves, vagy akár egy ilyen 10 éves távlatban, hogy szeretnéd valamilyen formában itt még kamatoztatni azt, amit megtanultál, vagy úgy látod, hogy most neked az kell a hivatásod legyen, hogy ezeket a tereket itt minél jobban átadhassd az ide látogatóknak? Egyelőre most az van, hogy fél lábbal kiléptem az építőiparból, mert nem szerettem a papírmunkát sosem. És a mai építész munka nagy része az nem a kreatív rész, hanem a bürokráciának legyártani a papírokat. Nem fogom tudni csinálni, azt nem is akarom, inkább ez az erősebb, mert mindent meg tudok tanulni, de nem akarom azt csinálni, ezért váltottam bútortervezésre és gyártásra, az most félig pihen, de én összeállítok itt egy műhelyt magamnak, ahol tudok kísérletezni, és a régi 100 éves faanyagot újra hasznosítva akarok olyan bútorokat gyártani, prototípusokat, amikből majd lehet sorozatgyártás, aminek szintén az a kiinduló pontja, hogy a régi klasszikus parasztbútorokat úgy átformálni, hogy mai trendekre, mai divatra is funkcionáljon. Azért szeretem a bútor tervezést, mert egy nagyon gyors folyamat, az ötlettől, a rajzon keresztül rögtön össze lehet bütykölni egy prototípust, és úgy az lesz a végeredmény, amit kitaláltál egy épületnél, 2-3 év, és addig csűri, csavarja a jogszabály, a kivitelező, a tulajdon, a megrendelő, hogy a végén csak a bosszúság van vele, hogy nem olyan lett, amilyet elképzelhető. És a bútortervezés se egyszerű, de azt egyből látod a készt is. Nekem ez inkább húz a szívemhez, hogy kontrollálni tudjam az elejétől a végéig. Tehát akkor az is lehet egy ilyen 5 éves távlatban, hogy így ezekben az épületekben a saját bútoraid lesznek, vagy Már nagy részt. Mármint, hogy sok helyen aha. vannak, itt a térben is. Ez is az én bútorom, az is, amin ülsz, az éppen nem. Igen, meg hogyha úgy lesz, akkor piacot is tudok itt teremteni neki, hogy akár meg is lehet vásárolni majd itt. Jó, szeretem én ezt a jövőbe való gondolkodást, úgyhogy még egy kicsit fogom erőtetni. Van egy ilyen játék, hogy azt szokták mondani, hogy van egy 30 másodperced rá, hogy válaszolj, hogy mondjuk mit látsz egy ilyen 10-15 évre rá. Én most nem fogok adni neked 30 másodpercet, mert azt akkor úgyis kivágnánk a podcastből, de hogy így mi jut eszedbe arról, hogy most tényleg így elengedve a fantáziádat, hogy mondjuk egy ilyen 10-15 év múlva már gyerekek is nagyobbak, vagy már kezdenek egy olyan életkorba lenni, hogy itt mondjuk milyen szerepet látsz, hol tart a skanzen, mi a helyzet az állatokkal, a gazdasággal, és többet nem segítek. Én most nagyon őszinte leszek, nincs ilyen hosszú távú tervem, sose volt. Tehát csodálkozok azokon az embereken, hogy tudják, hogy 2026-ban hova megy nyaralni. Semmilyen. Tehát mindig a spontán helyzetekből. Utólag olyanok a megtörtént dolgok, hogy így nem is hiszem el, hogy én csináltam meg, de hogy pontosan akkor is úgy, ahogy kell, úgy alakulnak a dolgok. Így alakult a házasság, így alakult a gyerek, így alakult, hogy külön családi házba költöztünk, hogy így utólag visszagondolva ilyen minden alakul egyik tégláról a másikra, vagy egyik helyzetről a másikra. Mi se beszéltünk ilyen. Annyit beszélünk. Nem vagyunk jók ebbe. Nem baj, neked azért szerencséd volt, mert neked több időd volt azért, de veled is ezeket meg fogom kérdezni. Amikor Gergőt kitették a hasára szülés közben, akkor megbeszéltük, hogy 3-ig elmegyünk, 3 gyerekig. Igen. Igen. Hoppá. Lehet, hogy transzba voltál, és nem emlékszel, de... Nem. Áttérek azért rád is, már csak amiatt is, mert
ugye nem tévedek, hogy a kiállításodnak, vagy a sorozatnak is, hogy az volt a neve, hogy a Már a jövő sem a régi. Igen. Ez azért úgy kicsit még hogy a jövő szó benne van, ezt egy picit meg tudnám magyarázni, vagy egyáltalán, hogy honnan jött ez a gondolat? Hát a jövő az olyan szempontból, hogy akár egy olyan gyermekkort már nem tudok nyilván biztosítani, amit én tapasztaltam, meg nyilván ebbe beleszólása van Istinek is, de hogyha egy hasonló gyermekkort tudok biztosítani Gergőnek, vagy akár majd testvéreknek, mind amit én tapasztaltam, akkor már boldog vagyok. És a jövő szempontjából ebbe beletartozik az is, hogy ismerje meg azt, hogy milyen egy gazdaságban, milyen tényleg a munka, a jól elvégzett munka öröme, tehát hogy szeretném megtanítani neki azt, hogy a munka az ne egy kényszer legyen, ő is tapasztalja meg azt, hogy lehet úgy is dolgozni, hogy az élvezetes, és hogy ezek a tudások régebb megvoltak, tehát hogy tényleg a régi emberben azt érzem, hogy sokkal tudatosabban megvolt az, hogy mindennek megvolt a rendje, a módja. Tegyük fel például az, hogy a vasárnap azt tényleg mindig megtartották munkaszüneti napnak. És ez szerintem helyes volt, vagy hogy nagyon jó léptéket tudtak felállítani a mindennapjaikban. Benne volt a böjt, a munka, a szórakozás, és valahogy ezt kéne tudatosan szerintem a múltból átvenni, és kicsit a jövőre nézve mi szempontunkból is beépíteni, hogy tényleg ne ilyen lóhalálba fussunk és kapaszkodjunk, és mindenthez is akarjunk érteni, és mindent is csinálni, hanem hagyjunk időt magunknak arra, hogy ünnepeljünk, pihenjünk, de és mindent, tehát tudjunk úgy minőségi időt eltölteni, hogy arra koncentrálunk, amit csinálunk. Mert például zavaró, és saját magamból indulok ki, hogy tényleg enni nem tudunk már úgy, hogy közben ne kütyüzzünk. Hogy vagy nézzünk valamit, vagy írunk még valakinek valamit, vagy megmutatom, hogy ezt. Tehát, hogy amit csinálunk, azt tudjuk koncentráltan csinálni. Ezt tudta a régi. Valószínűleg a régi ember, hogyha lett volna kütyű, lehet, hogy ugyanúgy élt volna vele, de hogy nem volt erre lehetősége. Ebben az a probléma, hogy ahogy a régiek éltek, annyira más volt az életforma, hogy ma nem tudod reprodukálni azt. Egyrészt gépesítve van egy csomó minden, autó van az udvaron, most ott lakunk Csíkcsicsóba, járjuk a falut babakocsival, nézzük a portákat, és nincs az az életforma. Minden 20 házra jut egy kicsi bolt, tehát azt az életformát, amit említettél a böjttel, ott megvolt, hogy a háztáit tudták fogyasztani, nem volt, úgyhogy átugrasz a boltba, kicsi ezért, kicsi azért. Ezért nem is termesztenek szinte annyi minden, mint régen, ehet bármit, úgyhogy átalakult teljesen a vidéki élet, úgyhogy azt a fajta rendet már nem lehet reprodukálni. Nem, de be lehet építeni. Tehát én azt gondolom, hogy nem meg úgy kell élni, részét, de lelassulni meg kell tanulni, azt gondolom. Tehát most a lelassulás az nem feltétlenül nyaralásra gondolok, mert az általában nyaralások többsége, főleg családdal, az nem pihenés. Tehát, hogy az is egy ilyen lóhajszal. Nem is hogy kisgyerekkel elmennek, mint a kötelező lenne kínlódni. Ilyen másfél-két éves gyerekkel a tengeren közben nem fog. Igen, valószínű, hogy ez egy ilyen, hogy el kell menni nyaralni, ez egy ilyen menekülés is, pont azok a hétköznapi rutinok elől, ami mindenkinek adott mondjuk egy városban, vagy egy olyan kialakult életben, ahol mondjuk nem tud kimenni a ház mellé és lecsendesedni. De valószínű, hogy sokszor ezek a nyaralások vagy kirándulások tényleg nem egy lenyugvást hoznak, hanem még jobban. Biztos, hogy nem. Igen, ezt én is tanúsíthatom. Fotó részét, hogy látod? Említettél egy pár interjúban, hogy azért még úgy lenne egy pár ötleted. Én mindenképp folytatnám így ezt az önálló projektet, ami a gazdasághoz kötődik, esetleg kikacsingatva más gazdaságokba is, tehát nem ragaszkodom én csak az édesapa gazdaságához. Nem sértődik meg ő ezen? Nem. Örül, hogyha több ilyen gazdaságot találok szerintem, de annál jobban örülne, minél több hasonló gazdaság lenne. Másrésztről meg én szívesen foglalkoznék alkalmazott munkával, azon belül inkább reklám vagy tárgyfotózással, mint eseménnyel. Nem zárkózom el teljesen attól, de amíg azt mondom, csúnyán, amíg nem kényszerülök rá, addig nem szívesen csinálnám azt, viszont
előfordulhat. Vannak azok az események, ahova én is szívesen elmegyek, mondjuk. Ugye, Gergő? Lassan így a végéhez közeledve zárszóként arra lennék kíváncsi, hogy mit tudnátok ajánlani, továbbadni azok számára, akik úgy döntenek, hogy megpróbálkoznának egy ilyen hagyományosabb életbe belecsöppenni, elkezdeni, vagy kicsit kutatni és újrahozni, felszínre hozni, mert azért most már sok emberen érzem azt, hogy volt egy ilyen nagy, legalábbis a mi generációnkban egy ilyen nagy robbanás, hogy akkor most mindenki hirtelen nagyváros, mindenki valamilyen eliparosodott, valamilyen munkát végez, de egyre több emberben érzem viszont azt, hogy vissza-vissza kacsingatna egy kicsit mégiscsak abba, amit a gyerekkorában is észlelt. Szerintetek hogy lehet ezt ma elkezdeni? Azt gondolom, hogy a körülöttünk lévő emberek, vagy akik innen mentek el, mindenkinek van még egy rokona, egy nagyszülő, egy valamilyen porta, valami, ami még falun van, és akkor ezekben lehet elsősorban gondolkodni szerintem. Vagy tényleg ilyen kis lépésekben, hogy városiként akár egy néptánc közösséghez tartozni, vagy gyermekeknek szerintem a táborokkal lehet még jól közel hozni ezt a fajta, például ami most itt is zajlik. Tehát, hogy nem is gondoltam volna, hogy ennyi népzenetábor feltelik folyamatosan, és ez évről évre így. Tehát ennyi gyermekkel. Tehát amikor én fiatal, amikor gyermek voltam, akkor én is voltam hasonló táborban, de nem valahogy akkor nem úgy tűnt, mintha ekkora érdeklődés lenne rá, és egyre jobb látni, hogy a fiatal generációk, vagy egyáltalán a fiatal felnőttek is tudatosan megpróbálják most már inkább visszaszoktatni, ha másképp nem is, legalább ilyen táborokkal, vagy közösségekkel a gyermekeket erre. Úgyhogy szerintem ilyen lépésekkel, apró lépésekkel lehet. De az, hogy hirtelen valaki városról egyszer csak kiköltözik falura, úgyhogy semmi tapasztalata nincsen, annak az esetek többségében szerintem beletörik a bicská, és nem biztos, hogy jó tapasztalattal marad. Úgyhogy szerintem fokozatos lépésekkel lehet. Vagy egy nagyszülőn keresztül, vagy egy, nem tudom, tényleg. Most az jutott eszembe, hogy aki városon van, az folyamatos elégedetlenségbe fog ütközni. Azáltal, hogy mindig van feljebb, mindig van kihez viszonyulni, hogy milyen célokat kell elérni. De ha visszaköltöző vidékre, akkor így lementél egy olyan szintre, ahol semmi sem számít igazából, hanem ott a saját ritmusodba tudsz fejlődni, oda, ahova te akarsz, és nem egy ilyen rivalizálással, ami megy a városba. Hogy ha nem akarsz ebbe a mókuskerékbe bekerülni, hogy kinek van jobb autója, neked vagy a szomszédnak, vagy elég ott vidéken annyit nézni, hogy a szomszéd fülye zöldebb, mint a tied. És ne legyenek ilyen nagy életcélok, mert nem attól leszel boldogabb, hogy milyen vagyontárgyaid vannak, vagy mekkora palotád van, vagy bármi, amit városban folyamatosan ki vagy téve ennek, hogy látod a másiknak a jobbját. Most már azért falun is. Hát, de ott azon a szinten van kezelve. Magas a kerítés. De hogy valahogy így tudom ezt megfogalmazni, hogy ha eleresztesz minden ilyen anyagi részt, csak csináld a dolgodat, mindig lesz annyi is az, amit a magad ritmusodban el akarsz, vagy el tudsz érni. Meg tényleg az, hogyha például van egy kis kerted, vagy egy udvarod, akkor annak a rendbetartása milyen örömmel el tud tölteni, hogy fejlődik a virág szépen, vagy fejlődnek a veteménybe a dolgok, és ezt én csináltam is. Tehát ilyen tényleg apró örömök, ami visszahúz a természethez, ami tényleg elégedettséggel tölt el, és ezt nehezebb szerintem is egy urbánus környezetbe megtapasztalni. Ott is most már hányan kezdnek balkon gazdálkodni. Igen, most már ki is fejlődött egy ilyen balkon növénytermesztés. Balkonvetemények. A diplomamunkám témája is ott fogalmazódott meg, hogy laktam egy fél évet a Nyolckerbe, és láttam, hogy a kicsi balkonokon, meg teraszokon a helyiek próbáltak valami paprikát, paradicsomot kiültetni, hogy legyen valami saját terményük.
És akkor az adta az ötletet, hogy ezeket, akik bent szoronganak és nincs termőföldjük, akkor leszakítani az agglomerációba egy területet nekik, és ilyen szociális otthonokat létrehozni, hogy akiben benne van a hajlandóság, akkor kapjon egy közművesített területet, és akkor tudjon gazdálkodni önmaga. Ilyen közkert típusú. Nem közkert, hanem minden. Úgy kell elképzelni, mintha egy ilyen panelt Parcellák. szétosztasz egy rasterbe, vagy egy megfelelő formában, és mindenkinek van egy akkora méretű területe, amin saját magát el tudja, önellátó tud lenni. Gyümölcsössel, stb. Egyre többen fognak neki egyébként a vidéki életnek. De igen, pont az a réteg, amelyik nem szorulna rá, a tudatosabbja menekül ki a városból. Nagyon sok gondolatodokból ez szűrődik le, hogy igazából az a konklúzió, hogy egy kicsit le kell lassulni, le kell csendesedni, és akkor ott az hozza magától ezeket az Igen. érzéseket. Igen, fenntartható visszafejlődés. Már vannak ilyen idézetek, amik édesapától így beragadtak. Köszi szépen, hogy ezeket így elmeséltétek, és átadtátok ezt az A érzést. végére Gergő is elaludt. Köszönjük szépen a Mi köszönjük. megkeresést. Fogunk még jönni biztos ide Gyertek, is. várunk szeretettel. Ha tetszett a beszélgetés, akkor arra ösztönzünk titeket, hogy iratkozzatok fel a YouTube csatornára, illetve ne felejtsétek el, hogy létrehoztuk a Patreon csatornánkat, ahol támogatni tudjátok a jövőbeni videókat. Köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok!